Kettő kis szürke. Szia GT, hello, hello. Igen, ez a hetedik zacsi. Ez a hetedik zacsi bizony. Egyébként Enci, nem tudom, hogy mondtam-e, de nagyon menő a sárkány, Adri biztosan mondta. Nagyon menő a sárkány, meg amit Madari is beküld a Discordra, az én csináltam szobába, az is nagyon menő. Én irigykedve nézem, hogy miket tudtak alkotni, én nem vagyok ilyen kreatív, ügyes kezű. Nekem most egyes kocka kell. Ilyen te láttátok a Vic videóját, le vagyok maradva, később csatlakoztam, csak meg nem sokára eltűnök megint egy órácskára. Vic videóját? Nem. Nem. Nem láttam semmiféle Vicnek a videóját. John Wick! John Wick videóját se láttam. Ja, nem. Nem láttam egyáltalán. Ha Discordon volt, nem. És akkor bioszünet se legyen, amíg nincs kész. Oké, majd akkor zacskóba meg. Meg ilyenek. Ez így van. Nagyon menők még azok a darabok, amik itt vannak. Azt Ilyen mondod? nagy darabok vannak benne. Hmm. Csinált neked, nekünk egy montázs videót. Komolyan? Na, megnézzük majd mindenféleképp. Na, ezt hova kell tennünk? Tehát, ha most így van a kocsi, akkor ide felcsúsztatjuk. Bám! És a másikat is erre a kis kiálló kékre. Amúgy úgy érzem, hogy a menőbb dolgokat megkaptam én. Mármint, hogy a kormányos részt, Ha? meg azt az izét is. Ja. Meggyes mákos beiglit vadászik gép. Azt a rohadt. És akkor ez jön ide. Dövig. Hát így látatlanba is bement. Aztán ez valahova ide. Ja, hogy ti azt pont nem is látjátok. Hát látod, Zoe, ez nem rétes. Én gubás vagyok, nem Adri? Én nagyon gubás vagyok. Úgyhogy most, hogy így mondtátok, ennék valami jó, ilyen mézes mákos. Azt hiszem, én ilyen mézes mákos gubát szerettem nagyon. A fene se tudja, hogy miért szerettem. Rég volt. Rég volt, amikor
Mama csinált olyat. Van egy elég különleges darab. Ilyen shiny. Ez ilyen fénylő darab. Nem is tudom megmutatni nektek, mert olyan kis pici. Talán így. Hát én is. Én is pont így vagyok a mapku. Mézes Mákos Guba a best karácsonyi. Én is nagyon szerettem. Én nem vagyok az a beiglis egyébként. Voltak jó beiglik, amiket ettem, de főleg a gubát szerettem ilyenkor. 12 shiny kell. 4, 5, 6. Ez olyan, mintha ilyen kis autó lenne, amúgy elszámoltam magam. Nem számoltam el magam. A fele már megvan. 8. 10. 12. Jaj, majdnem elestem. Jövök már. De a sok guba Beigli után is kívános lettem. Szóval iszok a kedvetekére egy jégert. Na jó, kettőt. Jaja, ez ilyen fémhatású, igen, pontosan. Na de ütött az idő, megyek haza cipekedni az ajándékokat, meg asszonykát a munkahelyről mindjárt végez, addig is lehetek jó kis szivatisztek. Jó van, Ben, jó utat, vigyázzatok magatokra. Van még ilyen shiny, meg ezt is nézzük, milyen elem. Ja. Tök menők. Tehát ilyen kalap kell nekem, vagy nem tudom mi ez. Hát nem látom, pedig ez is shiny elvileg. Shiny ilyen tető. Itt van. Ez is ilyen fémes hatású tényleg. Wow. Nem is tudtam, hogy vannak ilyen elemek. Én valahogy nem szeretem a mákos dolgokat. Pedig nagyon jók. És gondolj bele, hogy mi még előnyben vagyunk, mert máshol nem lehet ilyen mákos dolgokat enni. Meg nem is nagyon esznek ilyeneket. Nem tudom, valahogy a mákos dolgok, mazsolás dolgok, azok úgy annyira... Nem. De hál' Istennek a beiglink az lesz. Diós. Egy mákosat bezsebeltünk, de lesz legalább két diós. Két nagy diós. Úgyhogy beiglibe nem lesz hiány nálunk. Vaníliás. Vaníliás a guba? Az lehet vaníliás? Szószal, öntéttel. Öntét. Csak a májkos beiglit nem szeretem, de a többi ok. És na, tessék, én is így vagyok vele, Mikó. Valahogy nem. Azt tegye meg mindenki más. Nekem az nem. Mazsolás cuccok, ugye? Jó ugye? Kis mákos guba. Ja tényleg, vaníliásodó, tényleg az vaníliásodó. Ez a lábam volt. Azt hittem kalácska. Nem. Tényleg vaníliásodó. Én azt úgy ettem, hogy a kolléganőm kapott nagyon sok vaníliásodót a mákos gubájára, és ő leöntötte róla, én meg azt bekanalaztam. Az finom volt úgy. De mákos guba akkor sem, nem. No. Már csak pár perc és kész is. Hát igen, attól függ, hogy az a pár perc az 180 vagy 232. Ez 6 darab egyben. De menő! Azok a picurok... Ezek a kis autók. Te hát jó. Ad. Aha. Ennek ilyen kis autók. És egybe kellett őket pakolni. Nagyon menő. És a kis autók ide jönnek a szélére.
Éhes lettem valami édesre. Mindjárt kimegyek a kocsiba a Bagley-ért. Azt hittem egy kis sodóér. Jó. Így van, a Phantom, igen, pár perc és kész. Na, keresem, hogy mi az, ami kell nekünk. Hát ilyen fura T betűk. Oké, megvan az utolsó is. Szerintem holnap nem lesz köszönet ebben a mai össze-visszaságban. Ilyeneket kell összerakni. Fáradt vagy? Nem, csak belement a szemembe. Valami. Voltam a fütyülős, éger, ittam a városban forralt bort, fehér passz, abszolút vodka, meg vörös strohrum. Vörös plusz strohrum. Hát ebből a felét nem ismertem. De Jézusom, ez konkrétan egy itallap volt, Mapkó. Tehát akkor Mapkó nem veti meg a piát. Most erről tudod, mi jutott eszembe, hogy Mapko nem veti meg a piát? Van az a mém, tudod, amikor így kínálják a piával, és így eltartja. Tudod? Nem iszom. Milyen órán van? Lórusz. Ilyen. Lórusz. Igen, jól látod, hogy 22-e van ott. Ennyit használom. Mármint ennyit nézek arra, hogy hanyadika van. Oké. Kettő sárga. Aztán egy... Bocsi, vakaróztam, csak olvasom a csetet. Ilyen mosógépszerű. Aztán kettő shiny. Köszönöm, nem iszok felest, csak decit. Lida, ha-ho! Oké, most kellenek ezek a fura alakúak. Mindjárt mutatom, srácok. Ez az, amilyen fura alakú. Jó. Aztán kettő ilyen fekete, ha persze megtalálom a párját. Nem tudom, Lida, hogy ezt most bóknak vegyem-e, vagy minek, hogy én vagyok már a fura alakú. De köszi. Nem jó a fókusz. Fókusz! Elment a kaukusz. Túl szép volt a kezem. Köszi! Köszi, hogy szóltatok. Jó. Sárga... ja, hogy itt már le van rajza, hogy mit kell csinálni. Tehát fogom a sárget, rárakom ezt a kis fekete cuccost, amire még rárakok egy shiny-t. És ezt kétszer meg kell csinálni, tehát sárga alul, aztán shiny. Az a helyzet, van egy déjà vu érzésem azzal kapcsolatban, hogy legutóbb miért aludtam.
mert nagyon lassan rakom. Nem, dehogy is. Ez olyan atris volt. Tök jól néz ki. Az igazi hősök nem viselnek köpenyt. Ott segítek, ahol lehet inni. Vagyis, ott segítek, ahol tudok inni. Hoppacska. De ezt nagyon tetszett, látom. Annyira, hogy leszettél egy elemet. Az mi? Az ott már be van dugva. Ja, hogy pedál! Az pedál? Wow! Wow! Ilyen kamu mosógép. Az távcső. Ja. Ha egybe rakod. Aztán egyszer hármas. Én csináljak forralt bort? Ha még itt unatkozom. Csinálhatsz. Legalább jót fogsz pihenni. Nem? Jót fogunk legózni, én azt mondanám. Jé, itt a billentyűzetet. Biztos, hogy vettem eddig. Nézzel, még félre is nyeltem. A billentyűzetem? Igen. Igen. Adri mindent megkíván, amiről beszélünk. Nem igaz? A mákos gubát nem kívántam meg. Még. Még. Mapkoidből támogatom nekem is. Egyből felnyílt a szemem. A billentyűzetem tetszett neki? Igen, valószínűleg igen. Nem, nem lesz ilyen farkaskölyök. Maximum egy kis sodót innék. Ága sodó. Nagyon jó. Azt hiszem lesz súlya ennek a kocsinak. Én is úgy érzem. És nem tesszük fel a fali polcra. De. De akkor erre a jobban furtra. Oké. Tényleg mindjárt a 200. lépés jön. Tök jó. Jaja. Haladunk, haladunk. Most már merem kimondani, hogy hajnal 2-re kész leszünk. Vajon ha ebből hiányozna darab, az kellemetlenül érne minket? Valószínűleg igen. Akkor félben maradna. Négy kiló. Komolyan. Wow. Ez kalács. Több, mint kalács. Ja. Legalább te fel tudod emelni úgy a Batmobilt, hogy nem harap meg. Én azt mondtam, hogy este 10, de nem azt, hogy melyik nap este 10. Igaz, igaz, farkaskölyök. Mennyi lépés van összesen? Konaja? Mapko? Hosszú lépés. Ja, az nem az. Mapkot elvesztettük.
Kell ilyen fedős elbetű. Nem látok még egy elbetűt, pedig kell. Valahol ilyen. Van. Milyen elbetű? Hát, ilyen. Ott van. Ó, köszi. Na, és akkor most fel kell építeni ezt itt. Mi az a kis híd? Nem tudom, ott mi lesz. Tatooine színű kis híd. Tatooine színű? Nem olyan, Tatooine. De hívhatom dűne sárgának is. Ja, azt már is jobban ismerem. Próbálom párhuzamosan építeni. Csodálatos. Hogy ne tévesszek. Szuper. Bizony. És most valami komplex dolgot fogok összerakni kétszer. Tehát ilyenből kell nekem négy. Amire rájön ilyen. Meg ilyen. Ryan Reynolds. Ez, ne haragudj, nem volt annyira jó. Nem. Kár. Na. Ezek azt olyanok, mint a kis utánfutó cuccok. Én nagyon ártatlan vagyok, így van. Ahogy Konaján mondja. Ja. Ó, de menő. Te így nyomod egyszerre. És azt mi tartja? Ja, hogy még oda kell tenni olyan kettőt, aha. Gondolom, tök mindegy, hogy hogy tesszük. De menő. Mondja? És hol van a Megérde. Másik ilyen? Ó, köszi. Én is azt néztem, az előbben még raktad. Farkaskő, Kihunters, hát szerintem te minden vagy, csak nem árt. Na jó, ugye jövök. Megyek inni. Nem csak
Szörpöt iszok. Yeah. Fahéjas, szilvás szörpöt. Yeah. Yeah! Szörp. Yeah. Yeah! Most körbe fogjuk tenni ezt a kis kör alakú bigyulát. Ezt a rudat. Értem, szóval fajas viszkit. Hallom már, ahogy bontad. Mondjuk mindenki, ez az. Azt vágod, hogy nem némítottad le magad? Ja, bocsánat. Igen, épp azt mondom én is, Konaja, hogy még ti is halljátok. Még mindig nem kapcsoltad be. De lekapcsoltam. Ja, olyan, hogy pont az előbb. Nyugi, nálunk is csapvíznek hívják a lazabarackot. Szia Artifexen! Szép estét mindenkinek, hajrá, én nekem tavaly karácsonykor volt szerencsém ezt a szépséget összerakni. Tök jó lehetett. Azért is egyébként erre esett a választásunk, azt nem mondtuk, mert hogy nagy valószínűséggel kivonják a forgalomból. Úgyhogy azért is csaptunk le rá most. Da. Vagy legalábbis én valami ilyesmit olvastam. A szörp nem piszeg, azt mondja a farkaskölyök. az ásványvíz volt, de tényleg. Na. Loaklan és Semans majdnem egy helyen laknak. Na, tessék, hoppácska. Kalácska optika. Kalácska optika, bizony. Ja, képzeld Loaklan, hogy küldte nekem Semans, azt hiszem, hogy Semans, hogy Kalácska optika ott van feléjük. És pont Adrinek is mutatta, hogy mennyire menő már. Szia, pupuvaj! Üdv mindenkinek! Hát, gőzöm sincs, hogy mit raktam ide föl, de forog. Hoppá, bele kontárkodtam itt a kormányodba. Akkor vagy egy franchise, ami megbújt eddig, vagy tényleg közel lakunk. Hát ezek szerint szerintem az utóbbi. Megnézem, hogy sok kalácska optika lenne. Vagy mi kalács optika? Nem, kalácska. Nehogy kalácskát írtál. Izé, azt hiszem Discordon küldte nekem Mapko, te nem emlékszel? Véletlenül. Mapko itt a nagy Discordos. Hát, ez ilyen szigonyvető látszólag. Ó, értem, szóval ebbe a kis körbe kell be... Ezt ennyire bele kellett dugni? Szerintem nem, szerintem nagyon lementél. Nem. Jó vagyok. Ilyen kis szigonyos darab. Ezt kell bedugni abba a kis kerek bigyulába. Ez mi lehet, srácok? Valaki nem vágja a Batmobilt, hogy ez micsoda? Te melyet készülsz a következőre? Várom a saját zacsim. Itt ezek a... itt vannak a feleslegesek? Ott. Nem láttad, hogy ott nincs semmi. Mi volt az a kérdés? Ott van még egy izé. Itt vannak a feleslegesek, az semmi nem volt ott. A
Amikor a filmbe tol egy durva kanyart, azt lövi ki a villanypóznára, így nem csúszik ki. Köszi szépen! Azt írja, egy fekete rút kell, de hát ez szürke. Fekete rút, fekete rút. Ó, az nem lehet? Folytatom tovább. Tessék. Jézusom, very big. Ja, az fog kelleni, mert ebben már nem az van. Sumo nagyon vágja a Batman legót, meg a Batmanes dolgokat ittem. Látod, látod. Ez 12-es? Nem számoltam. Hát, ha ez 12-es, akkor az enyém nagyobb volt. Hol van? Az 16-os rúd volt. Hát. De jó! Most te szivatsz, ugye? Az enyém mindig jó. Ott van. Hát, oké. Annyira segítőkész tudok lenni, nem? De. Jó. Ilyet használtunk valamelyik Legónál, emlékszel? Nem tudom melyiknél, de használtunk ilyen elemet. Wow! Hoppácska! Majdnem rosszat dugtam bele. És akkor most jön ez a kék. Jó, az majd később kell a másik. Kíváncsi leszek neked, meddig fog tartani az összerakás? Hát egy 12 óra biztos. Ja, tényleg. Mi az? Semmit, csak rácsodálkoztam, aztán kiszámoltam, hogy ez mennyi. Na és mit mondasz? Szajna a kettő kb. És szerinted az jó? Aha, az úgy reálisnak tűnik ebben a távlatban nézve. Na. Wow! Is már mekkorának tűnik. Ja. És itt majd rögzíteni kell. Az ágyúim! Megböktelek a szarvammal? Hát még szétszedni mennyi idő és szépen visszacsomagolni holnapra a fal alá. És én még bíztam benne, hogy 6-kor kelni tudok holnap, de most már kitartok. Hát én a 6-os kelésben nem reménykedtem, de... De egy későbbi jó lenne, ami még délelőtt van. Ja. Ja.
Oksa, akkor ezt rögzítettük, stabil lesz, és akkor most jönnek a pirosak, meg a kékek. És ha jól látom, ezt ide szembe kell tenni. Egymással szembe. Így van. És kellenek pirosak. Ha jól látom, ide. Még jónak tűnik. Ez olyan, mint hogyha nem lenne jó. Nem? Egy kicsit kiáll. Nem? Ja. De az nem úgy állt. Ezt így le lehet nyomni erőszakosan? Mit tudom én. Ezt itt le kell húzni? Igen. Hogy helyére igazítsuk? Maybe. Most szerinted jó lesz? Szerintem most feljebb van, mint volt. De hogy lehet feljebb? Pillanat. Húzzátok neki a kalapácsot. Kész, tönkretettem. Ja. Jó. Hallottad már azt a mondást, ami működik, azt ne tedd tönkre? Ezt itt fogad léci? Hogyne. Az a része. Csak és mi nem megy be oda? Mert az az ő része, az hozzá volt. Azt hozzá kell kapcsolnod. Jó. Így? Ez jó ez a magasság? Vagy feljebb kéne még lennie? Nem. Először hozzá kéne pattintanod a sárga részt. Mert az ennek az ágyúnak a része. Igen. Igen. Az a se... Bocsát. Kiszúrtam a szemed? Nagyon közel voltál. Az már a szemöldököm alatti rész volt. És hova kell mit pattintani? Ja. Fogják csinál. Valamit? Nem kell. Ha már szétszedted, akkor megcsinálom. Jó. Ja. Ó, még a tarkódat is lehet látni. Csodálatos. Tudok segíteni? Inkább ne. Ja. Hülyeséget mondtam, mert nem kell. Nem kell, de... Jól átvertél! Hülyének tettettél engem. Ok. A sárga a része. Hát, de az vagy? Úgy rémled, bassz. Elszúrtad. Na, alapvetően így kéne, hogy legyen, mielőtt hozzányúltál így. Fordulj már arra! Ja, a csetet nézem.
Most csak azért simogatsz, mert ilyen puha vagyok. Nagyon jó a... Nagyon jó a... Hogy ez fentebb van. Pulcsid. Adri éppen az ágyúit hegeszti. Szigorúan egy G-vel írva a hegesztit. Tessék! Ne nyúj hozzá lehetőleg. Zsír! Jó lett, jó lett. Kell szürke híd. Kettő, meg barna híd. Így van, csak a show kedvéért csináltam, hogy szétszedtem. Mert ugye így nagyon jól haladunk, és így lehet fél kettőre végeznénk. Nem akarok kimenni vadafakék elé, csak azért csinálom. Istenem. Ó, nézd, ez ilyen kormányfedő. Kormányfedő? Hát ilyen a kormány. Ja. Fedő része. Hát, hogy a kormánycső az jó helyen legyen. Indítsad az áratot, Adri majd összerakja helyet. Na, mehet! Na, tehát kell egy ilyen. Aztán emel egy ilyen. Csak, hogy jobban lássuk. Még egy ilyen. Még egy ilyen. Aztán egy ilyen. És egy ilyen. Majd egy ilyen. És vannak shiny cuccok, méghozzá ez. Uff, de jól néz ki az is. Meg ez is. Nem látom a ketteseket, itt van. És akkor meg vagyunk, meg megmutattam ezt az alkatrészt. Tök jó, nem? Ha tőlem kérdezted. Tőled is. Oké. És azt nézem, hogy amúgy ezeket egybe kell rakni. És a végébe kell tenni. Ez pedig előre, de úgy, hogy ilyen furán. Nagyon szép színe van, hogy ilyen metálos, vagy nem is tudom, minek ja. Nevezzem. A Frozen azt mondta, hogy fémes hatású. Csak ide pont ez kell. Mert többen megfordítom. Aha, egy elejjebb raktam. Kezd alakulni azért ez a Lego. Ja. Így 5 óra után. Tehát akkor 4 darab ilyen. Így van, ahogy Gabe mondja, mindenhova odaírtam a modellszámot. És akkor az alapján rá lehet keresni, meg egyébként felkiáltó jel Legóval magát az oldalt hozza be a Legó oldalát, ahol fel van tüntetve az ára. Negyede már kész.
Egyébként szerintem ez a belső része, ami hosszú idő, aztán szerintem a Na, szóval. külső rész az már egy picit gyorsabban fog haladni. Szerintem legalábbis. Szerintem is. Úgyhogy haladunk szépen. Lassan. Igen, leginkább. De jól néz ki, nem? Ja, azt nézem. Nagyon adja. Oké, és ez forog. Forog mindkettő. És kell nekünk még egy ilyen, meg még egy ilyen. Na. Ez jó lesz. Hát ez valóban jó lesz, mert hogy oldalra kell fordítani. Külső borítás az egy elem, amit a végén rá kell pattintani. Ez most erre a pirosra fog rögzülni, jól értem? És ez forog? Forog. Mert nem mindenhol tudom rádugni. Nem is mindenhogy lehet. Tökéletes. És oda kell még a másik, amit csak úgy izéltem. Ja. Azt szerintem nem úgy kell. Na de, az ide kell. Így, nem? Oké, lehet, biztos. Látjátok? Ezt raktuk most be, meg ezt. Vagy a szarvaddal, vagy a legóval, de ma még ki fogod szúrni a szemem. Akkor vigyázz. Veszek fel védőszemüveget lassan. Vagy ezt a sapkát. Amit az építéseken szoktak használni. Van is. Oxy Céges. action. Nagyon menő. Van is Oxy action. Oké. Na. Egy. Kettő. Három. Négy. Egy. Kettő. Három. Négy. Egy. Kettő. És rudak. Karmok. Markolók, ugye? És a fekete. Na. Oké, ahogy látom, ezt is kétszer kell megcsinálni. Ajándékok az, hogy épségben otthon visszajött Ben. Rere. Rereben. Oké, és erre rájön a cső. Cső, Babi néni, cső. Te a Babi néni csőt ismered, Adri? Nem. Akkor boomer vagyok. Srácok, ti ismeritek a Babi néni cső? Bízom benne, hogy alap, jól van konaja.
Bíztam benned. Én a Bözsi nénit ismerem, igen. Meghoztam a tyúkot. Na, hát akkor te meg zoomer vagy. Hoppácska, hogy beszaladt. A katona Józsi vagyok. Igen, azaz. Azaz. Ez a Pál utcai fiúk. Nem, ez a Babi néni. Cső. Nem, ez nekem kimaradt. Na, jön egy újabb cső. Babi néni. És akkor ez hova jön? Oda. És ahogy látom, oda kell bedugni. Ide jön, meg oda. Ide jön, meg joda. Húha. Hopp. Hopp. Milyen jó rögzülnek ezek a csövek? Ha? Tök jó. A bauxit leves, azaz. Oké. Okay. Na hát ez is megvan. Jaj, a bauxitlevest. Na, látod, még Zoe is ismeri a bauxitlevest. Na, a boomerek egy helyen. Én meg se szólaltam. Jó. Juhu, mindjárt jövök, hozom a csomagjaim. Ah, begörcsölt a lábam. Az nem jó. Á, begörcsölt a lábam, iszok rá egy kis viszkit. Most én vagyok a boomer, mert vettem be rá magnéziumot. Tessék! 402 oldalas, így van. És a 152-nél járunk. Hoztam a csörgős zacsikat. Én pillanatra azt hittem, hogy chipset hoztam. Nem, de azt is tudok hozni. Ja. Szogy a fenébe van. Hogy megjegyezték, hogy 402 adást, tessék, már megérte. Megnéznem. Á, nem, Mikó, a forralt bort, nem, nem. az a helyzet, hogy akkor nem lenne meg a Lego. Hogy a kettőig sem. Jó. Szuper. Akkor jön most ez a rácsos, meg ez a vicces alakú. Meg ebből a kettő. Wow, azt nézd, Adri. Én most ezt ide fogom tenni. Wow. És még hozzá ez rögzítve is lesz. Tök jó. De nem vágom ezt most.
Így kell. Ezt most ide kell bedugni. Kicsit mozgast, hogy... És az egyiknek itt kell lennie, másiknak pedig itt. Hú, de izgol már valaki. Jaj, végre jövök! 9-es csomag, és itt már jön Leia hercegnő. Egy néni. A fényképezős Leia. Várjál, én meg kell mutatni. Srácok, így állunk most. Adri szemét nem kiszúrva. Igen, hátrébb jöttem. Így állunk most. És amit most csináltunk, azok ezek a csövek, meg itt ez a felső rész, egy kicsit egybe nyomva, és itt lesz majd valami, ami az ágyukat egy kicsit jobban kezeli. Remélem, azt is én rakom. Meg ezt a szigonyos részt is én csináltam, hogy stabilizálja magát. Jó. Juhu. Au. Hát de menj ki, és akkor kijövök. Gyorsabbnak ítéltem meg. Na, prefektor, közben nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10-es feliratkozás ajándékozásodat. Köszi szépen, hogy Veldurf 37. Gubek Einstein 5. Free és Hammerk 2. valamint Regisark Mafla Biez U, illetve Petyó és Hante Grr első napját lehetővé tetted ezzel. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Már is ízítom itt közben a kántálást, és már is pergetem a szvegeket. Puszi. Srácok, pergessétek prefektornak itt a szvegeket, és köszi még egyszer prefektor a 10-es feliratkozás ajándékozást. Köszi a támogatást.